Üdvözlöm a Kölcsei Televízió nézőit, ma nagyon sokat zenélünk majd a weekendben, a legkülönbözőbb stílusokról lesz szó, csak hogy kettőt kiemeljek, lesz jazz és kórus ének is. Először azonban a Nyíregyházi Állatparkba látogatunk el, ahová az Európai Faj Megőrzési Program keretében egy 4 tonnás afrikai elefánt bika érkezett, egyenesen Spanyolországból. Angol-spanyol nyelven kommunikálnak a gondozók a Nyíregyházi Állatpark új Spanyolországból érkezett lakójával. A Jumbo nevű 20 éves afrikai elefánt az Európai Fajmegőrzési Program keretében utazott sóstóra, azzal a nem titkolt céllal, hogy tenyészbikává váljon. Amit ő Jumbo-ról tudni kell, ő Colchesterben született, ott volt egészen 4 éves életkoráig, utána pedig átkerült a valenciai állatkertbe. Ott egy nagyon nagy csapatban élt, viszont nem ő volt a vezérbika. Tehát most van először Nyíregyházán lehetősége arra, hogy randevúzzon a hölgyekkel, és úgy látszik minden jelen megvan, hogy ez hamarosan be is fog következni. A Nyíregyházi Állatpark élen jár az afrikai elefánt tenyésztésében, hiszen 2000 óta mutatunk be, és tenyésztünk állatokat. Ez idáig itt 4 kis elefántborjú is napvilágot látott. Maga a faj igazi leg, hiszen a legnagyobb szárazföldi emlősről van szó. Egy bika akár 5 tonnás is lehet, ráadásul a vemhességi idő is 22 hónap, sőt egy bébinek az első napján a testtömege 100 kg. A mögöttem látható Kwanza 22 esztendős, ő már többszörös anyuka, és a mostani lánya pedig 6 esztendős. Jumbo azzal a nem titkolt szándékkal jött hozzánk, hogy tenyészbikává váljon. Tulajdonképpen ahhoz, hogy gördülékeny legyen az otthonná válás, több volt. Először a gondozóink mentek el Valenciába, megismerték az állatot, megismerték a szokásait, illetve a vezényszavakat, utána pedig a szállítás során a gondozó is elérkezett hozzá, és együtt kezdték el megszokni az új otthont. A gondozótól elbúcsúzott, most már Nyíregyháza Jumbónak az otthona, de hát Kwanza és a kislánya az nagyon-nagyon sokban segíti az, hogy igazi otthonná váljon számára ez a különleges kifutórendszer. Még ilyenkor szaporodási időszak nincsen, tehát Kwanzának a nőstény állatnak várjuk meg az ivarzási időszakát, de már azt most látjuk, hogy nagyon szimpatizál egymással a hím és a nőstény állat. Ormánytapogatások vannak, egymáshoz simulások vannak, sőt eleinte, amikor még Jumbo ismerkedett a külső és belső kifutó rendszerrel, Kwanza lombot vitt neki szerelme jelképeként, úgyhogy jól látszódik, hogy befogadta a nyíregyházi csapat az új állatot. Jumbo most már együtt él a 2 nőstény állattal, és tulajdonképpen azt kell most megvárnunk, hogy Kwanza ivarzása beinduljon. Amit látunk, hogy a bika is erősen stimulált, úgyhogy valószínűleg nem lesz gond a természetes udvarlással és párosodással. Ha egyébként bármiben segíteni kellene, akkor illatanyagok segítségével tudjuk stimulálni, hogy erősebbek legyenek az ösztönök, de erre valószínűleg itt nem lesz szükség. Nagyon bonyolult folyamat, hogy vajon melyik elefánt érkezzen ide hozzánk. Van minden egyes fajnak egy koordinátora, ő megnézi az állatoknak a genetikai variabilitását, és úgy párosztatjuk össze, ami a legmegfelelőbb párosítás, hogy elkerüljük a beltenyésztettséget. A valenciai bika kiváló lehetőség volt Kwanzának, hogy új párja legyen, és később, hogyha esetleg sikerül a vemhesség, majdnem 2 esztendő tulajdonképpen, amíg a kisborjú világra jön, addig mindenképp együtt lesznek. Utána pedig lehetséges, hogy Kimaninak a kis nősének is ő lesz a párja. Az afrikai elefántok zöldség-gyümölcsfélével táplálkoznak, de a Nyíregyházi Állatparkban óriási mennyiségben naponta 150 kg szénát is fogyasztanak. Sóstón az országban egyedülálló módon afrikai és ázsiai elefántokat is bemutatnak.
Az ázsiai elefánt hölgyek, Motki, Tánya és Jászmin, ők már igen meglettkorúak, az afrikai elefántokat viszont tenyésztjük is. Nagyon sok különbség van a két faj között. Alapvetően azt szoktuk mondani a gyermekeknek, mikor tanítjuk őket, hogy az afrikai elefántnak van Afrika kontinensére hasonlító fülformája, hatalmas fülekkel rendelkeznek ezek az állatok, míg az ázsiainak sokkal kisebb a füle, illetve az afrikainak a háta homorú, míg az ázsiainak domború, és nagyon ritka az, hogy egy ázsiai elefánt nőstének van agyara, itt viszont az afrikainak is nagyon szép agyara nőtt. Alig, hogy Jumbo beilleszkedett és megszokta az új helyét, az állatpark munkatársai már be is mutatták a következő újoncot, helyesebben újoncokat. Franciaországból érkezett két különleges hüllő, akik bár most még külön kifutóban élnek, a gondozók remélik, hogy idővel egy párt alkotnak majd, és tenyészteni is tudják a ritka hüllőfajt. Olyannyira ritka, hogy hazánkban jelenleg csak Nyíregyházán találkozhatunk velük. Békésen úszkál a Victoria ház akvaterráriumában a sóstózó két új lakója. A guyanai krokodil tejúkkal hazánkban jelenleg csak itt találkozhatnak a látogatók. Mivel a nyíregyházi állatkert jó viszony tápol más európai állatkerti tagokkal, ezért a két hüllő csere kapcsolat keretén belül került sóstóra. Különleges krokodiltejuk érkeztek a Nyíregyházi Állatparkba, két egyed jött a másfél éves Hima Párizsi Állatkertből, az kifejlett nőstény pedig a Juváli Állatkertből érkezett hozzánk. Most még jelenleg külön kifutóban láthatók, itt mögöttem a Victoria Ház akvaterrárium rendszerében, ennek az az oka, hogy a hím jelentősen kisebb a nősténytől, de terveink szerint a jövőben egy párt fognak majd alkotni. Mivel igen ritka és értékes állatról van szó, a gondozók remélik, hogy a jövőben a tenyésztésre is sor kerül majd. A fajta húsáért és a krokodilokhoz hasonló dekoratív bőréért nagy mértékben vadásszák, valamint az élőhelyei is eltűnőben vannak, ezért felkerült a Természetvédelmi Világszövetség vörös listájára. A természetben Dél-Amerika északi részén, Brazíliában, Kolumbiában, Perúban, Ekvádorban, a folyók, holtágak mentén, mocsaras területeken és időszakosan elöntött erdős területeken élnek. Az európai állatkertekben nem egy gyakori faj. Hazánkban jelenleg csak a Nyíregyházi Állatparkban találkozhat ezzel a fajjal a látogatóközönség, és a természetben a krokodilokhoz hasonló bőrük miatt, ami nagyon dekoratív, illetve a húsuk miatt is fogyasztják, vadásszák őket, illetve az élőhelyik is eltűnőben vannak, ezért is fontos az, hogy egy zártartásban történő tenyésztés is megvalósuljon a fajjal kapcsolatban. A Victoria Ház akvárium sora egy nagyon különleges kifutó rendszer, és itt zöld leguán, illetve zöld baziliszkusz is megfigyelhető még a most érkezett guyanai krokodiltejukon kívül. A krokodiltejuk, vagy angol elnevezéssel kaimángyilkok, nevüket a krokodilfélékhez hasonló bőrükről kapták. Testük leggyakrabban zöld színű, a fejük pedig élénk narancssárga. Hosszuk akár az 1,2 métert is elérheti, mely közel felét az oldalról lapított farkuk teszi ki. Ennek segítségével kiválóan tudják kormányozni magukat a vízben, mivel erősen vízhez kötött életmódot folytatnak. Nagyon különleges táplálkozású állatokról van szó, a természetben vízi csigákkal, kagylókkal, egyéb vízi puhatestőekkel táplálkoznak. A testfelépítésük is és a koponyájuknak, illetve az állkapcsuknak a felépítése is ehhez alkalmazkodott. A csigákat a szájuk hátsó részében tartják meg, és erőteljes rágó mozdulatokkal roppantják össze. Itt a kezemben is látható az ő napi takarmányuk, amit két naponta kapnak meg. Ez tenyésztett éti csigából, a hátcsigából, némi kagylóból, illetve koktélrákból áll. Nagyon szépen belakták a kifutót, megtanulták használni a számukra kialakított etető pontokat. Az etetésük úgy történik, hogy ezzel a kis tálcán berakjuk számukra a takarmányt, és másnapra gyakorlatilag ez el is tűnik, el is fogyasztják. Úgyhogy akinek szerencséje van, az elkaphatja azt, amikor itt ők elfogyasztják ilyen különleges módon a takarmányukat.
Nemrég értek haza vármegyénk büszkeségei a Kántémusz kórus tagjai távol-keleti turnéjukról, és már gőzerővel készülnek a 15. Nemzetközi Kórus Fesztiválra. Ezekről fogunk beszélgetni a következő percekben Szabó Somával. Szia Soma, jó estét! Szeretettel köszöntök mindenkit! Ugye, mint Lisztdíjas karnaggyal, és a fesztivál egyik szervezőjével, főszervezőjével, és tulajdonképpen mondhatnánk azt is, hogy a kórus családnak a pótapukájával, mert hogy ugye gyakorlatilag a Kántémusz iroda minden dolgozója azért dolgozik, hogy aztán a közönség bárhol is legyen a világban, jól érezze magát és tapsoljon. Hát most így volt ez a Távol-Keleten is, gondolom, ahol kb. Két hetet töltött a Kántémusz? A Kántémusz gyermekkar, igen. Édesapám Szabó Dénes Kossuth Díjas karnagy úr vezetésével járták a Távol-Keletet. Hongkongban vettek részt egy fesztiválon, egy nagy nemzetközi zenei fesztivál ez, ami évről évre megrendezésre kerül, és hát mi is jártunk ott már a vegyes karral is, meg már a promuzika leány karral is évekkel ezelőtt, és most a gyerekkórusom volt a sor, hogy meghívást kaptak erre a neves eseményre. Úgyhogy egy hétig Hongkong vendégei voltak, utána átrepültek Japánba, és most az utolsó időszakot ott Japánba koncertekkel, szemináriumokkal, ilyen előadásokkal töltötték. Mondhatjuk azt, hogy a távol-keleti érdeklődés a Kodály módszer iránt az töretlen, és mindig akadnak olyan akár kórusvezetők, akár szakemberek, akik el akarják lesni a titkot? Ezt úgy érzem, hogy ez tényleg így van, sőt, lehet, hogy az durván azt is megfogalmazhatnám, hogy lehet, hogy Távol-Keleten még nagyobb az érdeklődés, mint mondjuk a szűkebb környezetünkben, vagy itt helyben. Egyébként teljesen joggal érdeklődik a világ a Kodály módszer iránt, hiszen ez a zenei nevelési módszer nem is csak zenei nevelési módszer, hanem ugye léleképítő, embernevelő, intellektus, szellemi és szellemi életet plántáló és hát igényt fejlesztő nevelési módszer, úgyhogy szerintem érdemes lenne a világ minden táján elgondolkodni Kodály Zoltán szavairól, mert azok mind a mai napig teljesen helytállóak. És hát ez az, amit egyébként a Távol-Keleten nagyon jól éreznek, hogy ebben a nagyon gyorsan átalakuló világban, ahol a gyerekek idegrendszerét az internet tépázza, meg minden, hogy mégiscsak vannak olyan fix értékek, meg olyan pontok, amikhez jó, hogyha az ember megtanul igazodni. És szerintem erre nagyon, nagyon jól ráérzett a távol-keleti, hát nem tudom, iskolarendszer, vagy a nevelési módszerek. Ott azért egész másképp működnek a dolgok, mint Európában. És hát nagyon nagy sikerrel koncertezett, vagy turnézott most is a Kántémusz kórus. Ha már itt említetted, hogy azért nagyon más a szemlélet, más a világ, nyilván ott is iszonyatosan felgyorsult, sőt azt gondolom, hogy azért Japán és Hongkong is mindenféle kütyükben és ilyen digitális kultúrában azért az élen jár, de mégis mik voltak, vagy mik azok a dolgok, amik mindig a leginkább meglepőek mondjuk egy Európából érkező fiatal? Hát szerintem a hagyománytisztelet, illetve alapvetően a tisztelet fogalma. Tehát, hogy a dolgokhoz, az emberekhez, a környezethez, az élethez való tisztelettel közeledés. Valahogy ott kora gyerekkoruktól kezdve annyira beléjük nevelődik ez, hogy mindennek értéke van, meg mindennek haszna van a világban, és hogy semmit nem lehet félváról venni. És mi ugye annyira hajlamosak vagyunk elkényelmesedni, meg belekényelmesedni abba, hogy mi a teremtés koronái, hátra dőlünk a fotel, és akkor minden vágyunk kielégül egy gomnyomásra, hogy ez azért annak a hallatlan technikai fejlettségnek ellenére sincs meg azokban az emberekben. Tehát valahogy így a lelkük egyensúlyban van jobban, úgy érzem. És egyébként mondjuk a kantémuszos gyerekek gyakorlott utazók, úgyhogy azt gondolom, hogy mindenféle időjárási meg gasztronómiai élményeknek ki vannak téve, és ők helyt is állnak, de mondjuk például most volt valami olyan különleges étel, vagy rákcsa, vagy bogárevés, vagy bármi, ami esetleg ilyenek előfordulnak, igen, meglepődtek.
Minden alkalommal. Most én annyira nem vagyok beleavatva ebbe ennek a részleteibe, mert nem vettem részt a turnén, de hát vannak fényképek, amik tanúskodnak az élményeikről. Gondolom, hogy most sem szenvedtek hiányt ilyen dolgokból. Azt azért el kell mondanom, hogy ugye az utóbbi években, hát most nem tudom, legalább 4 éve nem jártak Távol-Keleten a gyerekek, szóval ez most mindenkinek egy nagyon nagy első élmény volt. Pedig most az jutott eszembe, ugye mi egy időben voltunk a Cantemus gyerekkórus tagjai, igen. Te még akkor azért nagyon kicsi voltál, én egy kicsit nagyobb bacska, és például azt hiszem, hogy Ausztráliában azért nagyon vágyakoztunk már a magyar konyha után, és valami koncertterembe feküdtünk, és akkor mindenféle ilyen töltött káposzta, rántott hús, és mindenféle ilyen szavak röpködtek a levegőbe, azért eljutnak szerintem akár a keleti gasztronómiában is arra a pontra, amikor jól esne egy kis fasírt, mondjuk a nagymama konyhájából. Na, hát ha már most itt a különböző kultúrákról volt szó, azt gondolom, hogy ebből is lesz ízelítő majd a 15. Nemzetközi Cantemus Kórus Fesztiválon, amelyet ugye 2 évente rendeznek meg, tehát ez azt jelenti, hogy 30 éve már jár ide hoznánk a világ számos pontjáról, honnan érkeznek most a kórusok? Az idén 8 énekkar lesz a vendégünk, főleg Európából, ez érdekes, mert az előző években inkább a Távol-Keletről jöttek sokan, most Távol-Keletről, Tájvánból jön 2 énekkar, egy gyerekkórus és egy felnőtt vegyeskar, Japánból jön egy énekkar, de például most egy német fiú énekkar is meglátogat minket, Amsterdamból egy holland gyerekkórus érkezik, az ÉSZT televízió gyermekkara is ellátogat hozzánk, ami egy nagyon színvonalas kórus, és hát Nyíregyházán lehet, hogy vannak, akik még emlékeznek Durányi Laci nevére, aki aztán ugye Kecskemétre került, és ott csodát művelt, mert a kecskeméti Mirákulum és az Aurin kórusokat ő hozta létre, úgyhogy most az Aurin leánykarral ők vendégeink lesznek. És természetesen nyilván a Cantemus kórus család tagja is ott lesznek az eseményeken. Hát azért ilyenkor ugye nem csak a Kossuth tér, hanem a megye több pontja, a templomok. Igen. Hol érdemes szemezgetni a kínálatból? Hát egyrészt felhívnám a figyelmet arra, hogy az idén is meghirdetjük ezt a fesztivál bérletet, ami azt jelenti, hogy aki fesztivál bérletet várt magának, az ott egy héten keresztül minden koncertre meglátogatására jogosult. Ez augusztus 15-től 21-ig. Augusztus 15-től 21-ig. És hát a megyejárásunk, a vármegyejárásunk most úgy zajlik, hogy Nagyecseden, Nyírbogáton, Tiszadadán és Vállajba lesznek koncertek. A zsinagógába évről évre mindig nagy sikerrel szervezzük meg a hangversenyeket, úgyhogy most az idén is lesz a zsinagógába koncertünk. A római katolikus templomot nem lehet kihagyni, a csodálatos akusztikája és a belső tere miatt, úgyhogy ott is lesz egy jótékonysági koncert. A nyíregyházi Kodályteremben, ugye a Kodályiskola Kodálytermében nyilván muszáj koncertet tartani, mert eznek szintén legendás akusztikája van, úgyhogy szeretnénk, ha világból érkező kórusok ezzel találkoznának. Lesz és jótékonysági koncert is, erről is beszélünk. Ez a 15. az első hangverseny tulajdonképpen a római templomban, amit most egy nagyon érdekes jótékonysági felhívással tudtunk kooperálni, ugyanis a Kárpátaljáról magyar pedagógusokat utaztatnak ide, hogy egy kicsit elmeneküljenek a borzalmas valóság elől, és hogy egy kicsit itt feltöltődjenek élményekkel az állatparkba, a Sóstón is, és hát ilyen kulturális élményekkel is gazdagodjanak, úgyhogy 100 magyar pedagógust a Kárpátaljáról látnak vendégül ezekben a napokban Nyíregyházán, és hát az ő javukra, illetve az ő ellátásukra kérjük a várost, hogy adakozzanak a nézők ezen a hangversenyen, ezen a 15-i jótékonysági hangversenyen. És hát aztán természetesen vannak azok a megunhatatlan rendezvények a Kossuth téren, a folklór est, ami 18-án este lesz, és hát augusztus 20-án pedig a Continental Arénában a zárógála koncert, ami mindig a legizgalmasabb talán az egész fesztivál menetében. Így van, és nagyon hangulatos,
a Kossuth tér is természetesen, és maga az, amikor a díjkiosztás van, szóval ezek mindig nagyon-nagyon felemelő. Igen, és a nagy összkarok, amikor az sok száz ember együtt énekli a felkelt a napunk, az nagyon jó. Igen, az is megunhatatlan, általában kétszer is el kell énekelni, mert mindig a kórusok is nagyon élvezik, és persze a közönség is. Hát akkor azt gondolom, hogy egy fantasztikus hét elé nézünk 15-től 21-ig, fesztiválbérlettel, vagy anélkül, egy vagy minden koncertre, de reméljük, hogy telt ház előtt, és tényleg nagyon színvonalas előadásokat látunk. Várunk mindenkit sok szeretettel. Köszönjük szépen. Valószínűleg a Kantemus tagjai is érezték Hongkongban a magas UV-sugárzást, hogy megelőzzük a problémákat, amit az okozhat a bőrünkön, érdemes legalább 50 faktoros fényvédőt használni. További tippekért maradjanak velünk, és nézzék meg a következő összeállítást. Kiemelt figyelmet érdemel bőrünk a nyári kánikula idején. A bőrápolás legfőbb alappillére pedig a fényvédelem. Szakemberek szerint a káros UV-sugarak rendkívüli mértékben felgyorsítják a bőr öregedését. Kutatások kimutatták, hogy a ráncok és a pigmentfoltok mintegy 80%-áért felelősek a napsugarak. Ezért ebben az évszakban nem csak a reggeli rutin kihagyhatatlan része a fényvédőkrém, ezek használatát a nap folyamán többször is meg lehet ismételni. 50-es faktorút szoktam ajánlani mindenkinek, illetve attól is függ, hogy kinek milyen a bőrtípusa, hogy vizesebb bázisú, illetve hogy olajosabb bázisú fényvédőt használ. De az 50-es faktor az alap, és onnantól csak felfelé van fényvédő krém, ami már UVA, UVB, IR, illetve C-vitamint is szokott tartalmazni, ami ugyanúgy megszűri a fényvédelem miatt a sugarakat. Én napi kétszer szoktam ajánlani amúgy, ez a reggeli rutinnál, hogyha esetleg valaki sminkel, akkor a primerek is szoktak tartalmazni fényvédőt, vagy az alapozók, de a napközben is be lehet kenni, hogyha valaki nincs smink, és azt érzi már, hogy nagyon fényérzékenyé vált a bőre, akkor nyugodtan be lehet kenni még napközben is, amikor ő ezt szükségesnek érzi. Egy ilyen kis utazó csomagot szoktam ajánlani, amiben van lemosó, vagy épp egy ilyen kis törlőkendőt is magunkkal lehet vinni, ami ugyanúgy a verejtéket is felszívja, illetve a fényvédőt is nyugodtan, hogyha esetleg nincs olyan kicsi kiszerelésben, akkor nyugodtan otthon el lehet készíteni és magunkkal vinni, ugyanúgy, mint ahogy a nyaralás folyamán is szokták használni. Fontos tudni, hogy a smink ronthatja a fényvédők hatékonyságát. Éppen ezért a szakemberek arra intenek, hogy kevesebb sminket használjunk a meleg nyári napokon. Nem mindenkinek bírja a testesebb alapozókat a bőre, ugye ilyenkor inkább BB vagy CC krémet szoktam ajánlani, amik ugyanúgy fényvédőt is tartalmaznak, de nem érdemes, hogyha alapozót akar valaki használni, összekeverni a fényvédőt és az alapozót, hanem akkor olyan faktorú alapozót kell választani, ami egy kisebb faktorú, és emellé, hogyha primert használ, akkor az kiegészíti az alapozót is ugyanúgy. A primerek is szoktak fényvédő, de kisebb kiszerelésben is meg lehet venni, illetve kisebb faktorú fényvédőt is lehet használni, attól függ, hogy kinek mit visel el a bőre, és ő maga mit visel el. Van ugye a sminkfixáló, ami nagyon fontos, illetve a porpúderekkel szoktunk még, ugye, ami elvezeti a verejtékezést, de a sminkfixálók is olyanok, hogy van olajos bázisú, illetve vizesebb bázisú, ez a megfelelő bőrtípusnak ki van találva, és ez is segíti így igazából a smink tartóságát. Nem ajánlott ilyen kerti partikra azért nagyon nagy sminket viselni, ugyanis azért jobban oda nyúl az ember az arcbőréhez, koszosabb a keze, vagy ilyesmi. Inkább ilyenkor egy ilyen alapsminket szoktam ajánlani, egy ilyen szempillaspirált, egy BBCC krémet felkenni, vagy egy szájfényt. Vannak olyan kozmetikai eljárások, amelyeket a nyári hónapokban nem javasolnak a szakemberek. A hámlasztó kezeléseket nem szoktuk ajánlani, ugyanis ezekhez mindig akkor is, amikor ősszel végezzük, vagy már ősz végén
Ezeket a kezeléseket ajánlunk fényvédőt, ugyanis fényérzékenyé tehetik a bőrt, mivel hogy a felső hámréteget ugye van olyan, ami eltávolítja, ezzel megújítva a bőrt, ezért ajánlatos inkább télen vagy ősszel végezni ezeket, illetve gépi kezeléseket sem szoktunk, amik hámlasztó eljárással járnak, ajánlani a vendégek számára. Az UV-sugárzás mértékét az úgynevezett UV-index mutatja. Ennek értéke általában 1 és 10 között mozog, de az extrém erős tartományban akár a 11-es vagy a fölötti értéket is elérheti. Minél magasabb az érték, annál fontosabb a fokozott fényvédelem. Fontos tudni, hogy ugyan a hidegebb évszakokban a barnulást okozó UVB kevésbé erős, a legalább annyira káros UVA viszont a nyárihoz hasonló mértékben télen is jelen van. A bőr öregedését pedig elsősorban ez a sugárzás okozza. Kedves nézőink, ne menjenek messzire, mert a híradó után folytatjuk. A legkülönbözőbb zenei csemegékbe kóstolhatnak bele, most nem is árulok el több konkrétumot, maradjanak velünk. Üdvözlöm újra a Weekend nézőit, a Kanadából hazalátogató Botos családtagjai adtak nemrég jazz koncertet Nyíregyházán a zsinagógában. Apa és a szintén zenész fiai először álltak össze egy alkalmi formációvá a vármegye székhelyen, amelyet a közönség álló tapsal jutalmazott. Botos Ferencet, Bece nevén Pöttyöst, a dobost a nyíregyháziak az 1970-es évek végéről, 80-as évek elejéről sokan ismerték. Tanította a megyei OSK dob stúdiójában, zenés előadásokban közreműködött a Móricz Zsigmond Színházban, esténként pedig a Korona Hotelben szórakoztatta a közönséget. Én rakamazi vagyok, és akkor fiatal gyerekek voltunk, akkor az én szüleim, rokonaim mind cigány zenészek voltak. És én voltam az első dobos a familiában, nagyon megbotránkoztak, hogy mit keresek én a dob mellett. És ott kezdődött, hogy kicsi koromban ugye mindenen zörögtem, mindenen. Széken, asztalon, térdemen, mindenen. És akkor így ez így maradt. És elkezdtem járni, tanulni. Nyíregyházán ide jártam az újvári tanár úrhoz, hálás vagyok neki, megismerhettem akkor. És így kezdődött, és itt játszottam a Marsó Jánossal, a Bárkányi Ferivel, és így kezdődött az egész. Úgyhogy, és innét mentem Budapestre, mert éreztem, hogy nekem menni kell. Ott a legjobb helyeken játszottam, a Cserháti Zsuzsát kísértem, a Szulák Andit. Meg hát a világ minden táján szinte nagyon sok felé játszottam, jazz cruise-okon, amerikai énekeset kísértem, énekeseket, a Platters együttest kísértem, amerikai hajón, az én zenekarom, Müller Rouge-nak a zenekarával, úgyhogy így indultam nagyjából. És akkor jöttek a gyerekek, és hát ők beleszülettek ebbe, mert otthon minden megvolt, zongora, bőgő, dob. És az összes mai sztárok, akik most jazzzenészek, azok végül már mi házunkban nevelkedtek fel együtt a fiaimmal. És van nekem egy dobos fiam, aki most jelenleg otthon van, mert nem tudott eljönni. Ő az egyik legjobb dobos kint ott, meg itt, itthon is ismeri, jazzdobos, a Feri, Botos Feri. És hát sajnos ő nem tudott eljönni. Tehát úgy gondoltam, hogy ez itt most ez a koncert, meg ez a nyíregyházi dolog, ez hozzám kötődik, és így jól jött ez a dolog. A koncert ötletét a nyíregyházi zenész barátok vetették fel, amelyhez szívesen csatlakozott az időközben Kanadából családjával együtt hazatelepült Botos Lajos énekes basszusgitáros is, aki elmondta, a lánya esküvője hozta össze a családtagokat, amit közös zenéléssel is megünnepeltek. Thank you.
of people going by. I see friends shaking hands, saying how do you do. They really say, yeah, I love you. I hear babies cry. Generációk óta a zene nagyon meghatározó volt a családunkban, és így apáról fiúra szállt a zene szeretete és a zene tanulásnak a vágya mindannyiunkban. És egy nagyon fontos közösségteremtő erő van a zenében, ami számunkra nagyon-nagyon fontos. És ezt azután, ahogy befogadtuk Jézus Krisztust a szívünkbe és megváltoztatta az életünket, akkor fölismertük, hogy ugyanazokat a talentumokat, amiket Istentől kaptunk, azt az Istennek, a személynek a magasztalására, dicsőítésére is használhatjuk, és ez egy nagyon nagy öröm és megtiszteltetés számunkra, és egy hatalmas forrás mindannyiunk számára, mert folyamatosan érezzük, ahogy az életünkkel is Istennek a dicsőségére próbálunk élni, ugyanúgy a zenénket is Isten dicsőségére használjuk, és mindig megújít bennünket. Négy éves koráig élt Nyíregyházán, a ma már Robi Botosként világhírűvé vált kisebbik fiú is, aki olyan nemzetközi jazz-zongora versenyekről hozta el az első díjat, mint a világhírű Montreux-i Jazz Festival, vagy a nagy amerikai jazz-zongora verseny. Jelenleg Kanadában él, és a koncertezés mellett fontos számára a tanítás is. Három iskolába tanítok, az egyik egy konzervatórium, másik egy főiskola, harmadik egy egyetem, és ugye erre sok idő megy el, viszont ugyanúgy mellett az egy koncert ezek, de így is akartam alakítani, főleg a Covid után, meg csak úgy más időszakban vagyok most, és most ez így van helyén. Visszatérve a dallamokra és a bebopra, meg ilyen stílusokra, hogy én nekem valahol ez egy döntés is volt, hogy a világ legjobb szólistáit, akiket én hallgatok, azokban benne van olyan melódia, amit egyszerűen nem lehet elfelejteni, és már azóta tanuljuk azokat a szólókat, és általában nagyon egyszerűek, és általában nagyon dallamosak, tehát végül is én szeretek hagyni egy fontos súlyt, annak szeretnék adni, hogy a dallam az nagyon fontos, a ritmus az nagyon fontos, és még az nagyon fontos, hogy benne legyen az érzés a zenében. És ezt így próbálom tartani végül is. Ez úgy volt, hogy ők hallottak engem, és nyitottak felém, és én meg hálásan próbáltam minden alkalmat megragadni, hogyha legközelebb van esély erre, arra, amara. Aztán ez pont úgy összejött, az Old Soul-t, azt Montreal-ba vettük föl, és olyan emberek, mint a Corey Henry, meg a Leona Luake, ő is egy gitáros, aki a Herbie Hancock-kal játszik most már évtizedek óta, pont úgy tudták intézni a időzítésüket, hogy egy pár órára elszabaduljanak, és az egész Old Soul albumot dél és olyan este 6-7 között vettük föl. Tehát nagyon úgy volt, hogy oké, erről lesz szó, így van, és akkor a többit csak úgy hagytuk. Szóval az egy ilyen elég spontán dolog volt, de azt is szeretem tartani, mert azért választottam a jazzt, hogy ki tudjam fejezni magamat benne, és hogy tele van szabadsággal. És azért is szeretem, amennyire lehet úgy lenni, hogy spontán játszani, mert akkor végül is játszhatnánk más stílusú zenét is. De ha már kitartottam a,
az improvizáció zene, a jazz zene mellett, akkor ugye azt nem tudod kigyakorolni, amit még nem tudsz, hogy mi jön. Szóval, hogyha nem tudod, hogy mit fogsz játszani, és a pillanatban akarsz lenni, akkor nem is tudsz rá felkészülni. Szóval ezt úgy nyitva szoktam hagyni, amennyire lehet. Persze megvannak a számok, megbeszéljük ez az amaz, de sokszor meglepjük magunkat is. Az alig 20 évesen Torontóba költözött Robbie Botos Moving Forward, magyarul Továbblépés című albuma 2016-ban Kanadában bezsebelte az év albumának járó Juno díjat. 2018-ban jelentette meg Old Soul című albumát, amelynek felvételére az amerikai jazz élvonalából hívott meg zenésztársakat, ugyanakkor tiszteleg magyarországi neveltetése és a roma zenei hagyomány előtt is. Sajnos így Magyarországon még ilyen baráti, meg családi, meg vendégszereplések, az, hogy úgy derég láttalak, itt játszok, gyere le, és akkor csinálunk valamit. Tehát ezen kívül még nem igazán volt olyan koncert, ami ennek kellett volna, de remélem, hogy a jövőbe ide is jövök, mert jövőre is jövök Bécsbe, úgy néz ki, Szlovákia, Németország, tehát mindig általában körbe megyek, és akkor mindig jövök anyámhoz, apámhoz, amikor még itt éltek, ugye, amíg marad rokon, akkor végülis mindig azért jövök, hogy valamilyen esemény, most éppen a húgomnak az esküvője miatt vagyok itt. A jazz népszerűsítő klasszikus és újabb kompozíciókat egyaránt felidéző koncertet a nyíregyházi közönség álló tapssal fogadta, majd a régi barátokkal való találkozást követően a Botos Family autóba ült, és nosztalgiából megtekintették az egykori északi körúti lakásukat. A Zene Sóstón koncert sorozatban igazi különlegességet kínált a Texas Turist. A formáció teljesen új műsorral készült a koncertre, a country rock dalok előadásaiból pedig ezúttal sem hiányozhatott a gitár, amelybe kutyatáv van beépítve. On a magnet, I don't care how the fuck around with you, but don't fuck around me with attitude. I want a sex, drugs, rock and roll, all sensation and it's out of control. You want a sex, drugs, rock and roll, all sensation and it's out of control. You in my band. Shit. 16 bitches stealing in my bed. I don't care how the fucking makes you mad. When house on a hill, but the devil's in hell. Way back home, there was a thought came to my mind. I was wondering about you, baby. I want to be so kind. I want to take a bottle of whiskey, honey, sip with you a few. Nobody tell the light go, you baby, what I'm gonna do. It's true. Mm-hmm.
take a couple of minutes, but I'll show you what I want. Don't try to tease or fuss me, baby. Wanna bang, bang, bang like a loaded gun. Loaded gun, loaded gun. Bang, bang, bang like a loaded gun. Loaded gun, loaded gun. Bang, bang, bang like a loaded gun. Tease me, baby. You said you want all to save me, 'cause I'm doing something always wrong. You can try to please me, baby. You said you won't try to save me, when I'm doing something always wrong. Always wrong! There used to be the wrong. Well, everybody know how coming on strong. So puff it, pass it, as we can smell it. The eyes got red, how we try to the save it. So we like to test it until we just blasted. Who cared to come when the wrong man to taste with? One reason to live and one reason to lie. Excuse me, motherfuckers, but I'm just too high. Idén ünnepli 18. születésnapját a kétszeres fonogram díjas gyermekzenekar Farkasházi Réka és a Tinta Nyúl. Fontos számukra a gyerekek igénye szórakoztatása és a kortárs versek népszerűsítése. Hoztam egy varázsdobókockát, amit ha jól megrázok, feldobom magasra, elkapom, akkor már is kiderül, hogy mennyit dobtunk. Kapd el! Na mennyit? Mi van? Ezt visszadobom, ne dob arra, vissza. Hogy... Jó, miért mi? Egyes. Jó, ez neked nem kell. Kapd el! Mennyit dobtunk meg, nem nézni? Egy. És ez nem tetszett a Tominak? Akkor jól nem tudom, látom. Hát közben dobtatok még elég hármat. Lesz ez, Réka. Miért ciki egyet dobni? Ciki, csak mit kezdünk egy darabban? Hát például egyet lépünk előre. Próbáljuk. Tudtok egyik számolni? Figyelj! Indulhat a társas játék? Na gyertek! Számolunk egyik! És már is egy óriási nagy libikókához érkeztünk, ami olyan hatalmas, hogy mindannyian ráférünk. Kipróbáljuk? A közönségnek ez a része ide fog csücsülni, a közönségnek ez a része pedig ide. Még kimondani is megdöbbentő, de 18 év telt el a kezdetek óta. Hogy látod, hogy hogyan változott a közönség? Olyan értelemben, hogy mennyire mások a gyerekek most, illetve 18 évvel ezelőtt? Nem tudom, így nem szoktam mérlegelni. Azt látom, hogy folyton megújul a közönségünk, ami egyfelől nagyon jó, másfelől kicsit szívfacsaró, de ez mindig nagyon megható, mikor egy nagyobb gyerek visszajön egy koncertünkre, és akkor már egy fejjel magasabb nálam, és sírva borul a nyakamba. Azt érzem, hogy nyitottabb lett a közönségünk. De ez főleg a felnőttekre vonatkozik, a szülőkre, mert valahogy... Sikerült most már olyan közönség réteget bevonzanunk, akik nagyon méltányolják és értik a mi fáradozásainknak a lényegét. Tehát, hogy azt szeretnénk, ha tényleg az egész család jól szórakozna a koncerteken is, hogy valóban megélnék a közös pillanatokat a gyerekeikkel együtt. Tehát, hogy nem csak egy ilyen letudandó feladatként élnék meg azt, hogy most akkor elhoztuk a gyereket egy koncertre, hanem valóban jól éreznék magukat a koncerteken, és azt érzem, hogy az elmúlt években ez nagyon sokat változott. Sokkal felszabadultabbak a felnőttek, és sokkal bátrabbak a koncerteken, hogy merik elengedni magukat, hogy velünk énekelni, és nincs az, ami még eleinte volt, hogyha egy ember véletlenül felmert szabadulni, akkor három másik bögdösre egymásra nézel, mit csinál. Ez nagyon jellemző volt azért erre az országra. Ma már ezt kevésbé érzem, és ez nagyon jó. Ugye a minőségi zenéken kívül van egy YouTube csatornátok is, illetve mindenféle platformokon, de a YouTube csatorna az igazán méltó a felfedezésemet, hogy egy kincses bánya gyakorlatilag tele van értékes zenékkel, beszélgetésekkel. Mik azok az értékek, amiket közvetítettek a zenékkel, ezekkel a videókkal, beszélgetésekkel? A gyerek közönség nagyon speciális a social media szempontjából. Először is velük nem szeretnénk ott kommunikálni. Most ha Facebookra, Instára gondolunk, meg TikTokra, meg egyebek, mert hogy mi nem szeretnénk, hogyha mi közönségünk oda tapadna a különböző kütyükhöz.
nem szeretnénk erre szoktatni őket, de a YouTube-ot muszáj használnunk nekünk is, mert különben nagyon elmaradunk az összes többi zenei produkciótól. Ezért igyekszünk olyan minőségű anyagokat oda föltenni, ami mondjuk edukál, amivel a gyerek fejlődhet. És nem pusztán arról van szó, hogy kattintást nyom és csak bámulja üres fejjel a képernyőt. A Társasjáték Podcast sorozat az nem is elsősorban a gyerekeknek szól, hanem inkább a szüleiknek, hogy ismerjenek meg minket jobban, hogy amikor az előadókkal beszélek, akkor ismerik meg azokat az embereket is, akiket most felnőttként ismernek, mert általában a gyerekkorukról beszélgetünk, és szerintem nagyon-nagyon érdekes, hogy ki honnan indul. Egyrészt nagyon inspiráló, másrészt nagyon sok minden így összeáll az ember fejében, és ezek az előadók, akik ott voltak eddig nálunk, nem nagyon beszélgettek a gyerekkorukról senkivel. És miközben mi társasozunk, megpróbálok a szülőknek olyan nagyon egyszerű játékokat mutatni, belecsempészve a beszélgetésbe, tehát nem erőszakos módon, amik bármikor bevethetők, mert hogy sokszor fordulnak hozzám úgy szülők, hogy segítsek, mert hogy ők nem tudják lefoglalni a gyerekeket. Egyrészt nem is kell folyamatosan animálni a gyerekeket, másrészt meg tényleg olyan apró dolgokkal lehet az ő figyelmüket lekötni. És mindig azt szoktam mondani, hogy igazából mindenkit meg tudja találni azt a közös időtöltést, amiben ő is jól érzi magát. Mert nekem van olyan barátnőm, aki például nem szeret társasozni. Szerintem semmi baj nincs azzal, akkor ő nem társasozik a gyerekével, hanem játszik valami mást. Van olyan gyerek, vagy a szülő, aki alkalmatlan a szerepjátékra a gyerekkel, és akkor azt meg nem kell erőltetni, majd a szerepjátékot megtanulja az óvodában a gyerek. Meg kell próbálni valami olyasmit találni, amiben, mert ugye a gyereknek tényleg mindig az a fontos, tök mindegy, hogy mit játszunk vele. Hogy a szülővel teszi, és hogy a szülő jól érzi magát mindeközben, mert a gyerek érzi, hogyha valami kényszerből, vagy valami, nem tudom én, vagy azért készül, mert aztán ki lehet posztolni az Instára. A gyerek kiszúrja ezeket a hamis dolgokat, és nem erre van szüksége. Úgyhogy ezeket próbálom belecsempészni a beszélgetésekbe, és a beszélgetések végeredménye az, hogy megszületnek ezek a duettek, aminek pedig az az egyik célja, hogy megmutassa a közönségnek, a szakmának, akár vagy a megrendelőknek, hogy az, amit mi csinálunk, az nem sokban különbözik attól, mint ha egy felnőtt zenei előadó produkcióját hallgatnák meg. Hát amikor mondjuk beül mellénk a Kis Tibi és elénekli a Tintanyúl indulót, akkor az lehetne akár egy Mimidal is. Mert nyilván attól gyerekzenekaros, hogy az én hangomon szólal meg, és attól Kvimmi is, hogy a Kis Tibi hangján szólal meg. Nagyon nagy utazás ez nekünk, nagyon örülök, hogy annó belevágtunk, teljesen önerőből csináljuk. Egyrészt mi is rengeteget inspirálódunk ebből, nagyon jó érzés, amikor jönnek hozzánk az emberek, az előadók, ezek a művészek, és valahogy mindegyikőjük máshogy megy el, mert belelát abba, amit csinálunk, hogy mi mennyire komolyan vesszük, és bizony nem egy-kettő hívott fel utána, hogy mennyire inspirálja őket az, amilyen elánnal mi ezt csináljuk. Kapde, mennyit dobtunk? Mennyit dobtunk? Mennyit dobtunk? Mondj egy számot! Ötöt! Ajjaj! Nem, majd nagyon jó lesz. Fagyi levest fogunk enni, csak mondjuk öt nagy adag fagyi leves. Olyan sokat fogunk enni, ami mindenkinek elég lesz. Ettetek ma már fagyi levest? Ma még nem? Akkor ehetnek a gyerekek? Vacsora után vannak már? Ez 18 év után inspirálódni, az egy nagyon elismerésre méltó dolog, és tényleg egy szerencsés csillagzat alatt született ez a zenekar. Hogyan tudjátok új út erővel ezt csinálni? Kicsit olyan ez, mint egy házasság. Ez születhet bármilyen szerencsés csillagzat alatt, ebben nagyon sok munka van. Most itt az emberi kapcsolatokról beszélek, tehát azért 18 év alatt rengeteget utaztunk egy buszban összezárva, rengeteg nem annyira komfortos helyzetbe keveredtünk, sokszor éltek bennünket mondjuk kudarcok, vagy nem úgy sültek el a dolgok, tehát ezekben mind ki kell keveredni úgy, hogy ne szétfele menjünk, hanem még inkább összefele és egy irányba. Azt hiszem ebben nekem sok munkám van, mert azt gondolom, hogy ebben a zenekarban ez az én feladatom, hogy az emberi értékeket is meg tudjam őrizni.
Nem nehéz dolog ez, mert nagyon szeretjük egymást, tehát az az alap nyilván, tehát mint egy házasságban is. Megvan a kémia, szeretünk együtt zenélni, jól érezzük magunkat egymást társaságában, rengeteget tudunk röhögni, nagyon jókat tudunk beszélgetni, tehát hogyha ez nem lenne, akkor bármennyire jó zenész lehetne bármelyik, akkor nem működne ez a dolog. Nem jó olyan emberrel összezárva lenni napokat, akivel nem érzed jól magad egy társaságban, de dolgozni kell rajta, úgyhogy mi ezt meg is tesszük, hogy most már második éve például a születésnapokat úgy ünnepeljük meg, hogy mindig élményt adunk egymásnak, ami egyben egy csapatépítés is. Tehát nem tudom én, tavaly így jutottunk el kültös kalácsot sütni, hogy megtanultunk kultos kalácsot sütni, vagy sportlőni, vagy nem, szóval, hogy mindenféle olyan dolgot, amiket egyébként nyilván nem csinálnánk, főleg nem együtt. És akkor ezek a komfortzónán kívüli helyzetek, ezek nagyon-nagyon sokat tudnak adni. Mert akkor mindig rájövünk, hogy tulajdonképpen mi egyébként a civil életben is tökre szeretjük egymást, tehát nem csak a munka köt össze bennünket. Szuper! Erről kezdjük, csak a kezed! Lehet gyorsan! Óriási bulira készültök, mikor és hol lesz ez? Hát most itt Nyíregyházán elsősorban, de aztán a Budapest Parkban augusztus 4-én lesz a nagy koncertünk, ami minden eddiginél nagyobb lesz. És 10 vendégelőadó lesz a koncerten, így ünnepeljük meg a 18 évet, és óriási megtiszteltetés, mert gyerekzenekar önálló jogon még nem lépett fel a Budapest Park nagy színpadán, az a nap rólunk fog szólni, ott rajtunk kívül más nem fog este se fölépni, 5 órakor lesz a koncert, tehát kvázi fő műsoridőben. És hát velünk lesz Geszti Péter, velünk lesz Beg Zoli, Berecki Zoli, Csemer Boglárka, Bánság Ildikó, Malek Andrea, Zentenyi Márk, Csorba Lóci, az Alma Együttes, Puskás Peti, kihagytam valakit? Hát akit kihagytam, attól elnézést kérek. Talán nem. A visító falra mászik a tesó, de felejtem, hogy miért, hiszen ott is hallható. Kedves nézőink, ennyi fért a Weekend mai adásába. A páros mozi egy játék azonban most sem marad el. Kérdésünk, hányadik alkalommal várja majd az érdeklődőket a Nemzetközi Kórus Fesztivál Nyíregyházán, augusztus 15-től. A helyes válaszokat közösségi oldalunkon várjuk. Én most búcsúzom, kollégáim nevében is köszönöm a figyelmüket, tartsanak velünk jövő héten is, kellemes hétvégét és jó pihenést, viszontlátásra!